két gyermekes családanya, Nyíregyház ügyvédi kamara tagja, professzor Jánosi Zoltán. Mi késztet arra egy fiatal hölgyet, hogy regényt ír? Hiszen 3 minőségben ismerhetjük őt, 3 minőségben van most itt a ragyogó szépségében. Először is jogász, jogvégzett, aki bankjoggal foglalkozik, tehát nyilvánvalóan, gondolom én, nem a megélhetés taszította az irodalom irányába. Nagymama ölében ülött az egyik gyermeke, a másik kint van, édesanyja. És a harmadik, amiről ma este beszélni fogunk, az író, az írói szerep. Amikor ezt a könyvet én végigolvastam, és most a nagymamára nézek, én is nagyapa szerepben olvastam végig, hiszen éppen a lányomnál tartózkodtunk kint, alig néhány hónapos kis unokánknál, és ő volt az én hálótársam. Andrea, amikor ezt a könyvet megírtad, még csak kézirat formájában, boldog voltál? És maradj ülve. Igen, elégedett voltam vele. Kevés dologgal voltam az életemben eddig elégedett. Magamra nem nagyon szoktam így nem szoktam magam túlértékelni, hogy úgy mondjam, de a 2 gyerekemre és a 3. gyerekemre, a könyvre nagyon büszke vagyok. Lehet, hogy meg fogok hatulni, bocsánat, főleg, hogyha nagymamámra nézek. És akkor újra előjött ez a gyerekkori álmom, és hogy én szeretnék egy regényt írni, és valamilyen pozitív lenyomatot hagyni a világban. És ugyanazzal a nyugalommal szeretnék ott feküdni majd, amikor rám kerül a sor, mint ő, és azt mondani az unokámnak, hogy igen, mindent megtettem, amit meg kellett tennem, beteljesítettem a sorsomat, és nyugodt békében megyek el azzal, hogy szép életem volt. Amíg Andrea ezt nem hagyom ki a bakancs listámról. Egy vár és egy lány, és a cím pedig Rapsonné rózája. Paragy mellett, ha jól emlékszem, Paragy igen. Közelében. Igen. És még turista úton lehet letérni hozzá, nyugodtan tudjon hintozgatni Kolozsvárra, és azt ígérte az ördögnek, hogy a munkáért cserébe fizetségül 2 hegy aranyat és 1 völgy ezüstöt fog neki adni. És mikor érkezett az ördög a jussáért, akkor Rapsonné a melleire rakott egy aranypénzt és középre egy ezüstpénzt, és azt mondta, hogy tessék, Duromon, így hívják az ördögöt Székelyföldön, itt a fizetséged. A futás az abszolút számomra egy relaxatív dolog, amikor egyedül vagyok, amikor csend van. Erdőbe szoktam a Normafán, a budai hegyekbe, és hát a tündérek is kicsit erdők között laknak, a táj is úgy belepasszolt az egészbe. És hát ezek a most magányomnak az értékes percei, úgymond, mert imádom persze a családomat, de mondjuk néha jól jön egy kis csend, és ilyenkor tudok elmerülni magamban és a gondolataimban. Hogyha kézbe fogjuk a könyvet, és kinyitjuk a második oldalon, itt van egy apró picike jel, és az van odaírva, hogy jótékonysági termék. Mit jelent ez a jel? Ezt a jelet is, a borítótervet is Ördög Laci alkotta meg, akinek itt van az édesapja, akinek a nyomdába készült ez a könyv. És a jótékonysági mozgalom ötlete az tőlem jön. Körbeírnád a te Duromon képedet? Ördög képedet? A regénybeli? A regénybeli. Igen. A regénybeli Duromon is úgy van ábrázolva kicsit Rapsonné párjaként, és ott Erdélyben neki is van egy úgynevezett Pokorsár nevű birtoka, ami Rapsonné várának közelében van. Ahogy alkonyodott, a vár akár egy déli bábnőttől nőtt és fényesedett. Épp olyan volt, mint az a kastély a parkban, amit oly sokszor körbefutottam. Úgy tűnik, hogy valahol mélyen az ősi tündérlelkemben lenyomatot hagyhatott a vár képe, innen volt a déjà vu, és nem hiába játszadoztam el oly sokszor a gondolattal, hogy ez a kastély az én birtokom. Valóban az volt. Ezt szántam. Miért éppen boroznak egy hagyományosan pálinkatermő vidékről származol? Miért éppen boroznak ezek? És többnyire azért vörös bort, ha jól emlékszem. Saját tapasztalatokból merítettem.
Én sem pálinka fogyasztó vagyok, hanem inkább a bort preferálom. Köszönöm szépen! Én köszönöm az önzetlen segítséget és ezeket a csodálatos szavakat, és ezért már külön megérte, hogy téged megismertelek komolyan. Közben majdnem barátok lettünk, már majdnem boroztunk is Budapesten. Az életem közöttük él a mindenem, ami a földön megterem a túlvilágra integet, és onnan vissza éneket. Fütyörész a képzelet, ma holnap úgyis elfogyunk, szaladjunk, amíg itt vagyunk. A fák között a nap bolyong, árnyék a gödre én vagyok, s kézen fogva elvezet, s a szűk árnyék belém szeret. Azóta ketten létezünk, estére néha elveszünk, ma holnap úgyis elfogyunk, szaladjunk, amíg itt vagyunk. A nap se hold az életem, közöttük éle mindenem, ami a földön megterem a túlvilágra integet, és onnan vissza énekelt. Fütyörész a képzelet, ma holnap úgyis elfogyunk, szaladjunk, amíg itt vagyunk. Ma holnap úgyis elfogyunk, szaladjunk, amíg itt vagyunk. Ma holnap úgyis elfogyunk, szaladjunk, amíg itt vagyunk.